Most egy Angry Birds-ös játékot fogunk letesztelni. Nézzétek meg! Várjatok! Mindenki lássa! Látjátok? Mondom, látjátok? Látjátok, tudom. Itt van egy Angry Birds-ös játék. Jó, nagyon jó a grafikája. Elég jó lehet vele játszani. Olyan van. Na nézzétek meg, mit kell vele csinálni. Látjátok? És akkor ezt mind a 10-et így be kellene valahogy lőni oda azokba az izékbe. Ugyebár elég nehéz a játék. Próbálom itt belefigyelni az izébe. Tehát nem megy. Nézzétek meg a hátulját is. Itt van egy ilyen kis izé. Na nézzétek tovább a játékot. Egy pillanat. Itt kellene valahogy. Jaj, nem. Várjatok, egyet belőlök nektek. Nem sikerül. Gyere be. Majd folytatom. Na csá.